Sziasztok, szép napot mindenkinek! Közeleg a húsvét, ilyenkor pedig mi más csinálhatnánk, mint igen, mondjuk közösen, tojást fogunk festeni. Ez lesz most már közösen legalább az ötödik, de ha jól számolom, akkor szerintem most már a hatodik közös húsvétunk, amire együtt tudunk készülni. Számtalan praktikát mutattam már az elmúlt években is. Egy valamit azonban soha nem felejtettem el, tojást festeni, mert mindent kipróbáltunk, amit lehetett, kivéve egy dolgot. Na, de nem lesz annyira meglepő ez a praktika, hisz más videókban már láthattátok a technikát, ami nem más, mint a márványozás, ugye, amikor vízbe belecsöpögtettünk körömlakot, majd pedig ebbe a márványos felszínbe valamit belemártunk. Készítettem már ilyen márványos kulcsot, körmöket, illetve bögrét is, viszont egy valamit még nem, húsvéti hímes tojásokat, úgyhogy arra gondoltam, hogy ezt most kipróbálom. Itt van előttem egy tálban rengeteg tojás, mert ugye ezek ilyen műanyag tojások, mert hát úgy gondoltam, hogy ezekkel egy kicsikét könnyebb dolgozni, aminek hál' Istennek még egy ilyen kis lyuk is van az alján, így fogok majd hurkapálcikát, nem találtam a lakásban, úgyhogy jobb hián egy régi ecsetemnek a végét egy picit kihegyeztem, és így pont rá tudom húzni ezt a tojást, tehát kényelmesen tudom majd megforgatni ezt a vízben. Ugye, hogyan készül a márványozás, hogyha esetleg még nem próbáltátok, vagy nem láttátok ezeket a videóimat, akkor kell szobahőmérsékletű víz, illetve körömlak. Én arra gondoltam, hogy fehér és kék lesz most ez a márvány. Bele kell csöpögtetni egyszerűen a körömlakot, ez nem fog ugye se lesüllyedni, se egyé válni a vízzel, hanem szépen a felszínén szétterül, majd egy kicsikét még össze is lehet így kavarni, hogy minél márványosabb legyen. Utána pedig a tojást egyszerűen csak megforgatjuk majd benne, hagyjuk megszáradni, és készen is leszünk. Azt kell, hogy mondjam, ez tökéletes lesz, jöhet a többi. Ezzel bizony el is készültem, és szerintem gyönyörűségesek lettek. Nagyon tetszik mindegyik. Egy jó tanács azoknak, akik még nem próbálták ezt a márványozós technikát, mert hát ugye én már jó sokszor forgattam róla, úgyhogy mondhatom, hogy mostanra kitapasztaltam, hogy hogy is kell ezt csinálni. Tehát a legjobb az, hogyha mondjuk itt a víz, akkor nem ilyen magasról kezditek el cseppenteni, mert akkor lehúzza a súlya a kis körömlakcseppet, hanem tényleg szinte a víz felszínéhez kell tenni, és oda nagyon finoman belecsöpögtetni. Már volt, hogy öntöttem, és akkor rögtön szét fog terülni. Nyugodtan próbáljátok ki. Sziasztok!